Sziasztok, ez lenne egy új videó. Hello, sziasztok, ez lenne egy új videó. Most úgy tűnik, hogy még valaki be akar egy csapatba. Itt van Hidemi Haruko, ő egy fan végül is, máshogy nem tudom mondani. Ott van Mizuki, ő is egy fan. A kommentekben látjátok, Nia, Zén és én, és most Hunger Games-ezni fogunk együtt. Gyertek. Visszaállítom magamat. Valahol. Hát a chatfalat elméletileg meg tudod csinálni, de fontos. Mert ráálltunk a redstone blokkra. Nézd! Igen. Nézd, lépjünk bele ebbe a felsőbe. Felsőbe. Goblin Mountains. Abba. Szerintem te túl messze vagy néha, és nem fogunk hallani. Na, mindenki kattintson rá. Én rákattintottam. Én. Jó, próbálj meg valahogy állandóan arról kattingatni. De nem Izére. Igen. De nem szeretem ezt a jegyes pályát. Nem látok sem. Melyik között? Itt van mindenki szerinted? Egy pillanat, csak értem Mizukiról, hogy hol a páncol. Jó, mindjárt ki fog világosodni, ha elindul. Én látom a nevedet. És most még a chat filter. Na, indul. menjünk közöttre. Persze. De hogy én semmit nem tudok összeszedni. Na jó, nem. Nia kiszállt. Mondjuk úgy, hogy technikai okok miatt. Nem látom. Gyere! Hova? Figyelj, itt vagyok a pálya szélén. Hidemi. YouTube. Nem, itt vagyok a spawn szélén is. Nagyon. Itt vagy! Hol? Ott. Eddig futottál körülöttem. Nem áll ölne! Hát, Na, bakker, hát ezt megszívtam. ugye most te nem haltál meg. Nem, de már 2 szívem van, úgyhogy tudni kéne, és nem haltam. Jó, nem nagy baj. Na jó, hát ezt nem nagyon tudnék. Szerintem az lett volna a legelsőbb jó, hogy Kész! Próbálj! Spanom, meghaltam. Hát ez gyors game over. Gyors game over, reméljük, hogy ők is ki fognak kerülni. Látjátok, ilyen a instant game over. Na menjünk. Menjünk a következőbe. Nézd, van a legalsó sor, és itt jobb oldal az. Jobb oldal. Jó, pillanat. Az. Úgy tűnik, hogy akkor most Mizuki még játékban maradt, hát... Bakker, ez az elég. Nem! Itt van! Illetve ő a testvére és barátja, úgy emlékszem. Hol van? Sőt, Ott látlak, jó. ott vagy. És ott van ő is! Nézd, ott van Mizuki, és barátja vagy testvére, nem Ott tudom vagy ki. mellettem valahol. Majdnem. Valaki van közöttünk is. Nézd, ott van ő, De ők ki ne... az a piros? De én Igen. nem lát. Ott vagyok. De nem Nézd, töltöttél be. jó, nem baj, ott melletted. Ők, Mizukinak hívják, őt ne öld meg. Őt nem ölöm meg őt se. Ja, meg itt van, igen. És a másik meg Hidemi. Őket ne éld meg, mert ők se ölnek meg engem. Ja, most tűnik, hogy Nia közben elment Pokémon Go-zni. Bocsánat, nem volt kedvem most őtene felvenni, holnap szerintem majd talán. Mi legyen a terv? Figyelj, most vágok egyet, mert... Szóval visszatértünk egy, szerintem 2 perces vágás után, mert vágtunk, mert hosszúan kellett várni. Mint látjátok, még mindig ott van Zén, Mizuki, Hidemiko, aki most nem teljesen látszik a név,
Szerintem benne lesznek még másik videóimba is, de Skype-on vagy ilyesmi nem fogunk beszélni szerintem. 4, 3, De komoly, nem tudom elemet! Ebből szerelmek vagyunk, yeah! Csak szórakozok. Elnézést, lehet, hogy ebből a közbeszólásból maradt valami a videóban, elnézést kérek. Remélem túléltek. Ugye te most nem haltál meg? Oké, itt vannak ők is. Hey! Valaki más is bejött. Azonnal ki! Én felfutok a hegyre. Fussunk fel a hegyre. Jó, gyere, kövessetek. Most nem tudunk már semmit. Én nem látlak. Jó, nem baj, egyszerűen. Bakar is ölne. Nekem is csak 2 életem maradt, és nem rá tudok regenerálódni, mert nincs nálam semmi kaja! Nekem 2 is. Nekem 2 is félszívem marad. Nem, 2 is félszívem fogyott. Én elfutok. Jó, nekem 2 szívem maradt összesen, tehát... Én most elbújogtam, hogy egy aljából fel tudom venni a páncélt. Jó lesz. Figyelj, ők meghaltak meg, és jó? Nem haltak meg. Nem tudom, én Nem haltak meg, hát nem írtak ki. De Hide még meghalt, de a másik úgy tűnik, hogy életben van. hallod? Örülök, hogyha nézed majd a videót, akkor tényleg örülök, hogy most így vannak rajongóim. De hallod? Azonnal kerüljünk össze. Mert nálam van egy gyémánt. Jó, nálam meg van egy vasdarab, egy fakard, egy fabalta, egy gomba és egy i16 nyilvesszővel. És nagyon kéne kaja. Nálam lehet, hogy Hát figyelj, 2 szívem maradt, és nem tudok regenerálódni. És 2 szívem maradt. Ez fontos. hallod? Látod ezt a hidat? Igen. Csak nézd. Most mi? Látod? Visszamegy. Ez internet probléma. Igen. Menj ide ehhez a hídhoz. Miért nem tudjuk volt kaja? Figyelj, most nem tudom, hogy hol vagy, és éppen ennyit próbálok. És menj vissza a spawnra, és XL. Bocsi, a spawnra most nem megyek. De én már nem tudom, hogy hol van. Figyelj, gyűjtsd a cuccokat, és egy végén találkozunk. Hát remélem. Remélhetőleg. Ne! Már csak én maradtam életben. Nem, Mizuki is még ott van. Elnézést kérek, ezt most lehet, hogy... Most hogy csinálja? Hallod, nézd meg! Fák. Most nincs jobb ötletem, figyelj, bekopizunk. Nem áll, hogy bekopizod. Most jobb ötletem nincsen, figyeltek, így most Zén játszik. Próbál. Valaki itt van, bakker! Hát csapd, já, van egy fakardod, vagy vaskardod, vagy mi az egy Kőkard. Az egy kőkard? Igen, az egy kőkard. Azt hittem vaskard. Inkább elfutok, mert nincsen sok életem. Igen, kéne enni is szerintem. De nincs kajám. De és visszaszpannolok. Ez csak bagolás, bug, vagy lag, vagy... Bakker is neki vasbaltája van. Jó, ma streamelünk. Ja, az ott a kép, az ott a felső sarokban, az nem rólam van, az barátaim. Az a sör nem az, aminek De nem már. látszik. De visszaszpannolok és így öl. Hú van már, fussal! Hát futok, ahogy csak tudok. És meghalt. Még nem haltam meg. De hát ebben jó, És meghaltam. Jó, meghaltam. Jó, megyek vissza. Hát ez a szerver nagyon bagos volt. Nem csak az a baj, hogy egyszerre tényleg ugyanazon az interneten vagyunk, ugyanazon a szerveren, ugyanakkor. Eted. Menjünk hát. Én megyek már oda. Nézzük, egyébként nem halt meg, azt nézem, az elég érdekes, de biztos jó hangzás, és következő játékban talán találkozunk. Nézd, menjünk ide. Jó, menj. Ne, azokban 19-en vannak. Már vittem. Igen, már itt van, úgyhogy a felsőben, A azokban 6-on felső vannak. jobb. Igen, abban megyek most én is. Jelentkező. Én beléptem. Én is. Nem. Ó, én látlak. Te sokan jelentkeztek, és ott van Hidemi. Ő ott van mellettem, idő.
Ott van melletted. Ezek kilépnek, amikor mi meghalunk? Ó, itt van mellettem. Igen, meg itt van mellettem is. Mármint a másik. És ha pont ott, ahol én vagyok, ott Ez nagyon durva, de ezek követnek. menő. Egyébként neked melyik a legőszabb szerver? Szerintem melyik a legőszabb? Hagyjuk. Azt a szervert hagyjuk. Egyszer voltam a szerveren, ugye. Na figyeljetek, sajnos nincs több időm videózni, úgyhogy ez lett volna a videó. Sziasztok!